Szervusztok! A Kaposvári laktanyában voltunk, és ott az alapszervezetnek a vezetőségével találkoztunk. Aztán az altiszti és legénységi állománynak tartottam én tájékoztatót. Zoli, aki itt még nem fejezte be a munkát, mert ő most az 1-es számú pilóta, a taktoborzásban vett részt, ott 40 főből 31-et be is léptetett, úgyhogy igen sikeres munkát végzett. Majd ezt követően hettünk a Hemóba, ahol a nyugállományú alapszervezet vezetőségével is találkoztunk, és ott is megvitattunk pár dolgot. Ami így tanulság, hogy mindenképpen van arra igény, hogy menjünk és beszéljünk az emberekkel, vannak ügyes-bajós dolgok, az aktívaknál majd lesz, amiből írásos előterjesztés lesz, és ugye ezt az egyik kolléga hozta, hogy általánosabb szakmai jellegű ügy van. A nyugállományúaknál pedig olyan témák merültek föl, mint a nyugdíjas otthon helyzete, az alacsony nyugdíjjal rendelkezőknek az esetleges támogatása. Ugye ebben mi elmondtuk, hogy mi ágazati érdekképviselet vagyunk, úgyhogy a ligán keresztül tudunk egyébként ebben segíteni, amelyiknek van egy nyugdíjas bizottsága, és ők képviselik ezt, hogy bizonyos nyugdíjkorrekciós intézkedések történjenek meg, illetve hát szó esett arról, hogy hát azért jelen pillanatban a protokolláris vonalon némi változtatásra van szükség, amiben a mi hathatós közreműködésünk is meg kell, hogy jelenjen, mivel hogy hát nem feltétlenül mindig sikerül a szervezetünk súlyának megfelelő protokoll támogatást megkapnunk. Úgyhogy ezt is visszük haza a kis csomagban, és megküzdünk a feladatokkal. Szervusztok!